Sziasztok, én is Igzminik vagyok, vagy úgy érte, mindjárt mondom, befejtett a nevem, Just Do It, és most egy akarjóból mobi videó lesz, és remélem most nagyon nem is fogok bágolni, egy kicsit azért bágos vagyok, de megettek igen, mert nagyon sokban benne vagyok azért. Isten! És hiszem, nem Skype-on. Na, itt is vagyok újra. Megpróbálok menni, hogy ne legyek lábbos. Futi. Na. Hoppá, bekap. Na. Olyan ezért csak ez lesz az első videóm. És remélem feliratkoztok, pár perces lesz csak. És ennyi a levelegény. Próbáljunk enni. Egy gyereket meg is tettünk. Futi. Futás. Most egy kicsit elment a hangom, de azért vissza fog jönni. Jaj! Löv. Menjünk! Fedezzük fel az új helyet. De itt kerültem, azt láttátok, úristen. Kövég halál lesz, mikor mindig vége lesz. Hát. Eddig meg azaz. Egy vagyok. Ne. Majdnem meghaltam. Megeszek. Nem eszem meg. Sajnos. Úristen, mekkora harcok folynak itt. Már 16. vagyok ilyen kicsinek. De jó. Ilyen kicsi is, akkor vagyok. És megettek. Na, ez lenne az első videó, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, vagy lájkoljatok. Sziasztok!